szerintem általános iskolába még az első, nem tudom, Videoton TV komputereket hozták be, és akkor azzal találkoztam, az rögtön megtetszett. Addig mondjuk így tévészerelő akartam lenni, vagy az volt a modern dolog. És amikor megláttam az első számítógépet, hogy meg tudom mondani valaminek, hogy mi jelenjen meg a tévén, az olyan csoda volt, hogy rögtön tudtam, hogy én ezzel akarok foglalkozni. És szerencsére keresztapám ez meglátta a fantáziát bennem, és 3 ilyen kis vékonykör füzetet, a Commodore 16 programozását megvette, aztán 777 Commodore néven volt, és azt elolvastam anélkül, hogy számítógépem lett volna, és gyakorlatilag megtanultam programozni, úgyhogy nem volt számítógépem. Na és innentől már a szüleim is látták, hogy ezt akkor komolyan kell venni, és akkor venni kell egy számítógépet, de sajnos nem váltunk olyan jó anyagi helyzetbe, hogy ez azonnal előfordulhasson, viszont az általános iskolából kaptam egy Videoton TV komputert kölcsön otthonra, mert ők is észrevették a tanáraim, hogy ez engem érdekel, ott meg csak kávé porosodott, meg elővették úttörővatáson, meg ilyesmi. És hát onnantól szereztem hozzá játékokat, és az volt az első dolgom, hogy az összeset feltörtem, és örökéletesítettem. Tehát nem is a játék maga volt az érdekes, hanem hogy meg tudom ezt csinálni, hogy örökéletesítsem. Úgyhogy én onnantól nagyon gyorsan tudtam, hogy ezzel fogok foglalkozni. Aztán jött a Commodore 64-es, és innentől kezdve már egyre jobban kinyílt a világ. Ez a Videoton TV komputeres emberrel nagyon nehéz volt találkozni, vagy ahhoz szoftvert szerezni. Kb. Volt 2 kazettányi játék, és aztán ennyi. Tehát nem is mai napig sincsen nagyon sok hozzá. A Videoton TV komputeren azért nem voltak annyira levédve a játékok, meg 90%-ban a Basic-be íródtak. Tehát ez nem volt egy olyan bonyolult dolog, aki a Basic-et meg lehet tanulni gyorsan, viszonylag a fiatalon, és egy szép olvasható kódja van, amit az ember átlát, és akkor megtalálja benne. Tehát a feltörés az inkább arról szólt, hogy örökéletesítettem a játékokat, mert védelem nem volt. Tehát szinte egyikben se. Nagyon ritka volt, amiben volt. Az már bonyolultabb is volt. Az egy kicsit talán már nem is biztos, hogy rögtön ment, de a sima basic forráskódban azért viszonylag könnyen el lehet találni, és meg lehet törni. Aztán később nem foglalkoztam ilyennel, tehát én már például a Commodore 64-en nem törtem játékokat. Az egy bonyolultabb szakma is, teljesen más. Assemblybe kell, gépi kódba, és így tovább. Meg már ott erős védelmeket is írtak a játékoknak. Abban nem mentem bele, ez valahogy nem az én világom volt. Én alkotni szerettem, inkább nem is tudom, ez nem nevezem rombolásnak, mert hogy végül is ez nekem jó volt, hogy mások megtörték a játékokat, nem kellett megvenni. Nem is lehetett, ugye, akkoriban még, tehát körülbelül Pesten a Novotrade-be lehetett számítógépes játékot kapni, aztán sehol máshogy semmit, meg hát horror áron magyar viszonylatban. Én egy kis faluból származom, ott is élek ma is, értem Pesten is, de most már újra ebben a faluban élek. Ez egy 2000 lakosú falu, Jászberszentgyörgyben lehet nyugodtan szerintem mondani. Ott nem tudom, 3-4 embernek volt számítógépe, 5-6-nak maximum, de ezek is ilyen szétszórtak, hogy volt akinek Enterprise-da volt akinek plusz 4-ese. Az, hogy mondjuk voltunk 3-4-en, akiknek Commodore 64-ese volt, az már egy ilyen lehetőség adódott arra, hogy mi tudtunk egymásra programokat cserélni. Aztán közelünkben volt van egy Jászberény nevű város, ott találtunk még ismerősöket, meg barátokat, akikkel tudtunk programokat cserélni, illetve összejönni egyáltalán. Illetve feljártunk Pestre, tehát muszáj volt vidékről, föl kellett járni Pestre, mert itt voltak copy partik, meg mindenféle egyéb rendezvények, demo partik, amikre lehetett jönni, és akkor úgy lehetett beszerezni a dolgokat, meg akkor lehetett látni dolgokat. Viszont a magyar kis valóságunkban mi is megcsináltuk ezt, tehát én szerveztem egy jó pár ilyen összejövetelt az én kis falunk kultúrházába, ami viszont leginkább arról szólt, hogy a falunak a népe bejött és megnézegette, hogy mi ez a számítástechnika, mert hogy nekik ez ilyen varázslat volt, vagy újdonság, fogalmuk se volt, hogy mi az a legtöbbnek. Persze mondom, volt egy pár család, ahol volt Commodore 64-es, de mondjuk a játéknál túl nem jutottak általában, tehát az egy olyan volt, mint egy videómagnum, hogy igen, van egy Commodore 64-es is, amit néha rádugtak és lehetett játszani. Ez volt a másik módszer, hogy összejöjjenek emberek, a harmadik pedig az, hogy levélben cserélgettünk programokat, akikkel copy partikon összeismerkedtünk, címet cseréltünk, és simán borítékba küldözgettük egymásnak a kazettákat, lemezeket, mikor mit. És ebből alakítottunk végül, vagy ezt fejlesztettük tovább egy ilyen klubbá, ami a környéken lévő ilyen, nem is tudom, Commodore 64-eseket szedtük össze, később amigásokat is.
aminek már egy kicsit kacifántosabb volt a cserélgetésem, mert hogy ha mindenki csak keresztbe cserélgetett volna, az akkor ugyanaz lett volna, mintha nem is klubban. Illetve volt ugye egy jó barátom, aki nagyon jó és új szoftvereket tudott beszerezni, annak is meg volt az útja, és hát gyakorlatilag így akkor lett egy olyan klub, ahol ő beszerezte a szoftvereket, és ezt szépen körbe küldtük mindenkinek, méghozzá láncban, az volt a legszebb az egészben, hogy mindig mindenki megkapta, hogy kinek kell tovább küldenie, és szépen körbeért is visszaért hozzánk az a pakk, amit éppen kiküldtünk. Hát mikor mi? Legtöbbször lemezek voltak, ugye, de volt, hogy videókazettát is küldtünk vele, amivel végigjátszásokat tettünk föl, gyakorlatilag, mint a YouTube-ra most, csak akkor még videókazettán tudtuk csinálni, meg volt, hogy kazettán is, akinek kazettája volt, ugye, még Commodore 64-en sokan kazettán tárolták a programokat. Úgyhogy ezeken voltunk leginkább, ugye a helyi meg a jászberényi dolgok azok, amik közelestek, és hát amikor csak tudtunk, följöttünk Pestre is, és próbáltunk ott is részt venni. Gyakorlatilag úgy építettük a kapcsolatainkat. Annak idején a Commodore világ volt a betevő falata az embernek, a számítástechnika újság. Volt már akkor 576 kilobájt, és most nem tudom, hogy pontosan időben mikor mi volt, de ott lévő hirdetésekre is mentünk rá, hogy láttuk, hogy valakinek nagyon sok jó programja van, írtunk neki, és akkor vele lehetett olyat is kommunikálni, hogy te szoktál járni partikra, hol van ilyen, és így tovább. Én erre emlékszem, hogy így tudtunk, illetve onnan, ahonnan az új játékokat szereztük, erről szerintem a Sanyi többet tudott mesélni, onnan kaptunk még információt, hogy hova érdemes menni. Aztán amikor már az ember bekerült egy ilyen közösségbe, akkor utána már kaptuk az információkat egymástól, de igen, elindulni el kellett valahogyan. És én szerintem ez a két út volt az újságból, illetve az eleve volt egy olyan kapcsolat, ahonnan a játékok jöttek. Mi nem úgy hívtuk, hogy illegális, hanem hogy nem teljesen legális. Igazából az volt a baj, hogy legálisan nagyon sokáig lehetetlen lett volna bármit csinálni. Tehát, hogy ha nincsen legális útja, akkor nagyon nehéz illegális, vagy nem illegálisan csinálni a dolgot, illetve azt is tudtuk, hogy nem foglalkoznak vele. Tehát, hogy pontosan emiatt, mert lehetetlen legálisan csinálni, most olyan fura lett volna megbüntetnek, hogy lemásolsz egy játékot, de hát nem tudom megvenni, tehát akkor hogy csináljam. Illetve egy picit úgy vettük ezt, mint az MP3-ak másolását most, hogy az mondjuk elvileg, ha jól tudom, legális is, amíg csak magadnak töltöd le, csak ne oszd vissza. Azért, hogy a kultúra kicsit áramoljon, ezért azt így engedték szerintem ezt. Tehát szándékosan nem mentek ebbe bele. Nyilván kb. A rendszerváltás után, de jó sokkal a rendszerváltás után elkezdték a copypartikat leverni, de hát kb. Csak egyet kellett leverni, és akkor oda menni, és azt mondani, hogy no, akár ennek vége, és akkor soha többet nem csináltak a copypartikat, tudták, hogy oké, akkor most már nem lehet. Addig ilyen úgy éreztük, hogy így meg van engedve. Tehát nem legális, de úgy megengedik. Nem tudom, hogy mennyit tudhatott az akkori vezetés arról, hogy hogyan működik ez a dolog. Azt gondolom, hogy fura lett volna, ha nem tudtak volna róla. Tudniuk kellett. Nagyon bezárt szemellenzőkkel kellett volna lenniük, ha nem tudják, hogy másolgatnak az emberek. Mondok példát, a komputerkarácsonyon gyakorlatilag az volt az egyik legfőbb elem, hogy ott lehetett másolgatni egymással játékokat. Hát ott megfordult a Pestnak a nagyja, meg a vidékről is feljöttek. Én is szinte minden évben feljöttem. Hogyha ezt nem vették észre, akkor vakok lettek volna. Úgyhogy még én is gondoltam, hogy leginkább ezt engedték, hogy menjen. Ezt még olyan szinten is, hogy volt, amikor kiállítóként mentünk oda, és nem játékokat akartunk másolni, vagy ilyesmi, de látták, hogy sok lemezünk van, és úgy elkezdték kérdezgetni, hogy mi másolunk el játékokat. És mondtuk, hogy most miért nem másolhatnánk? Mi baj történhet? Nem fognak idejönni és megbilincselni, mert nem. Tehát ez akkor így működött, úgy tűnt legalábbis. Meg nem is hallottunk ilyenről, csak jóval később már. Az én szememben teljesen függetlenül alakult meg, tehát hogy mi nem tudtuk, hogy milyen klubok vannak másütt, illetve egy idő után tudtuk persze, mint mondtam, a Commodore világból, olvastuk, hogy a Csokiba, úristen, milyen élet van, nem tudom. De azt hiszem, például ott talán csak egyszer jártunk. Jártunk föl Pestre nagyon sok helyre, sajnos nem nagyon emlékszem, hogy hova.
Arra emlékszem, hogy a csokiba talán egyetlen egyszer voltunk csak. Akkor még. Azóta persze, tehát így már idősebb fejjel voltam egy csomószor, de akkor így fiatalon nem. Szerintem komolyan olyan 13-tól 17 éves korunkig csináltuk, 18 maximum. Amikor gimiből már kimentünk, akkor ezzel nem foglalkoztunk, ezzel már egy főiskolára mentünk, és akkor ez így elhalt. És általános iskolának, hát a végén valamikor akkor kezdtük el. Igazából szerintem csak azért, mert akkora lett, tehát akkora tudtunk szerezni gépet. Tehát foglalkozni már sokkal hamarabb elkezdtünk vele foglalkozni, de nem volt. Tehát kaptam a iskolából egy Videoton tévékomputert, azzal mondom, sok mindent nem tudtam csinálni. De nagyjából ez a korosztály. Ez a általános iskola vége és a gimi nagyjából szerintem. Ahogy én láttam, már nálam pár évvel idősebbek sem igazán foglalkoztak a számítógépekkel. Egy páran igen, de az már szinte kivétel volt. Még a mi korosztályunkban is egy kicsit, hogy is mondjam, csak mai szóval mondva geekek voltunk. Akkor meg nem is tudom, mi volt a neve. Hogy volt a neve ennek. De azért amikor aztán már jóval többen voltak, az biztos. Nem tudom, mi lehetett az oka. Valahogy minket ütött meg legigazából, vagy akkor jött be, nem tudom, tényleg nem tudom. Az látom, hogy nagyon sokan még ma sem használják rendesen a számítógépet, akik csak egy pár évvel idősebbek, mint én. Csak kényszerűségből, meg a mobiltelefonnal most már mindenki természetesen egy komplett számítógépet használ, de nem fogtak annyira bele, mint mi. Mi nagyon fogékonyak voltunk rá, és én is azt láttam, hogy kb. Az én korosztályom, vagy a mi korosztályunk egy pár év ide-oda plusz-minuszba. És sajnos talán inkább már mínuszba. Tehát még én lehet, hogy a teteje vagyok már ennek a korosztálynak. A hangulat az mindig nagyon szuper volt. Ami mindig így megmaradt bennem, hogy ugye már amigásként jártunk többet, szerintem Commodore 64-en jóval kevesebbet, és akkor már megvolt ez az Amiga PC harc, vagy nem tudom, egymásnak a cikizése, de ez sem egy ilyen utálat volt, vagy hogy egymást bántottuk, csak cikiztük egymást. Mindenki a másik gépének a gyengeségével, és ennek is megvolt a hangulata, hogy ezen el tudtunk úgymond veszekedni, hogy az nem veszekedés volt, hanem egy ilyen bohóckodás, vagy egymás szívatása. És igazából még egymással is másolgattunk már zenéket, vagy ilyesmiket. Akkor még módokban másolgattuk a zenéket, azokat egymás között másoltuk, meg a képeket. Ugye a PC-sektől tudtuk beszerezni a jó digitalizált képeket. De szuper hangulata volt. Az ember hozott gépet, leült valahova, vagy csak járkált körbe, keresett olyat, aki látszódott, hogy azonos az érdeklődési köre, megnézte, milyen játékai vannak, milyen demókat gyűjt, neked megvannak a legjobbak, mert voltál ezen meg azon a partin, akkor még nem volt honnan megszerezni. A vége felé már volt az, hogy BBS-ekről modemmel töltöttünk le játékokat, de az is töltöttünk, volt olyan barátunk, aki töltött le. Mert volt telefonvonaljuk például, mert nekem kb. Nem tudom, 18 éves voltam, mire telefonvonalunk lett. Szóval az a kisfalu, annak azért megvoltak a hátrányai. De addig nagy részt ez volt a beszerzési módszer, hogy copypartikra jártunk, és akkor onnan megszereztük a dolgokat, és hogy mindig kérdeztük, hogy ki milyen demópartin volt, és akkor tudtuk odagatni, hogy jó, itt van, ez volt az első, második, harmadik, ők megadták egy másikról. Meg mindig nagyon jó hangulata volt. Ott egy idő után neki fogtunk játszani, és mikor mindent átmásolgatott mindent, akkor szensziztünk egyet, vagy bármit. Akkor ugye meg volt a lehetősége, hogy akár összekössük a gépeket, és akkor annak meg volt a maga varázsa, hogy egy mini hálózatot csinál az ember, akkor az volt az internet. Hát igen, ez is olyan volt, hogy ugye volt egy barátunk, aki ezzel foglalkozott, én ott ültem néha, és akkor néztem meg, hát válogattunk a kínálatból. Tehát ugye a BBS-eknek a használata az egy hát az internetnek a kezdete, a mi szemszögünkből, ahol lehetett fájlokat másolgatni oda-vissza. Voltak olyan BBS-ek, amik kb. Csak egy listát adtak, hogy hol vannak még BBS-ek, és azokra mikor, ki, hogyan csatlakozhat be, és akkor tényleg ilyen kis időszeleteket kapott az ember, és akkor abban megpróbálta letölteni, hogy legalább átböngészni, hogy majd akkor mit töltsön le legközelebb, és ott ilyen óriás lassú sebességgel, tehát semmi sebességekkel töltögettük lefelé a dolgokat. Leginkább a demókat, a játékokat be tudtuk szerezni egyszerűbben. A demók voltak azok, amiket VBS-ekről szereztük bele jobban. De az egy érdekes volt, ott sok éjszakázás is belement, mert akkor könnyebb volt
időt is találni, meg aztán volt az, amikor már a telefonvonal akkor talán ingyenes volt éjszaka, de ezt sem tudom pontosan, hogy volt. De hasonló volt, mint az internet, hogy volt egy hiperlinkes felület, tehát mint a HTML most, csak nem az volt, hanem valami, nem tudom, hogy mi volt annak a szabvány, és akkor azon lehetett szépen böngészgetni és keresgélni, hogy te mit szeretnél letölteni. Na és itt aztán tényleg megszűnt a gép ellentét, vagy nem tudom, tehát hogy legtöbbször PC-s BBS-ek voltak, ahonnan lehetett tölteni, mert nem tudom miért. Azokban tudtak nagyobb Winchester tenni, vagy azokat bekapcsolva hagyták éjszakára is jobban, mint az Amigákat. De voltak Amigások is, természetesen. Leginkább a Sanyi csinálta a klubot. Tehát amit én szerepet vállaltam benne az, hogy másoltam a lemezeket, az újságírásban részt vettem, abból viszont talán a nagyját én csináltam. Abban jóval inkább én voltam benne. Ugye volt egy újságunk is, az is hát egy klubújságnak neveztük, de egyébként meg egy normál számítástechnikai újságként csináltuk, amiben voltak játékleírások, meg programozás rovat, meg demo rovat, meg minden, mint ahogy a nagyok, csak kicsibe. De hát én inkább ebbe vettem részt. Maga a klub üzemeltetésbe, a háttérmunkában voltam benne. Amikor játékokat vettünk föl, abban benne voltam. Összeválogatni, hogy akkor miket küldjünk szét. A többit Sanyi intézte, úgyhogy én ezekben már csak hogy milyen időnként ment körben, fogalmam sincs. Nem tudom, tényleg nem emlékszem rá. Mivel nem én csináltam rendszeresen, ezért voltam ott, amikor postáztuk meg ilyesmi, de nem tudom. Ugye akkoriban azért már a világ elment a Commodore 64 mellett, meg már lassan majd az Amigák mellett is, de az a nyugati világ. Nyilván itt Magyarországon meg óriási tábora volt, meg nem volt PC-re pénze az embereknek, meg még Amigára se. Meg azért még a PC-n azért nem tartott ott, hogy mindent, tehát vége a monitort venni, ez egy kisebb fajta vagyon volt, és akkor az EGA monitorral meg nem volt jobban kinéző a játék, mint C64-en. Szóval hogy ott úgy éreztük, hogy keveset foglalkoznak a Commodore 64-jel ahhoz képest, hogy itt milyen tábora van még neki, és ebbe próbáltunk így kicsit bele menni, hogy akkor mi most ezt így fölkaroljuk, és elkezdjük csinálni. És egy csomó ötletünk volt, meg szerettük tényleg leírni a dolgokat, meg hát fölvettük videóra, szóval úgy benne voltunk, és ha már van, akkor miért ne osszuk meg másokkal, ez volt az első gondolat. Aztán később, ahogy alakult az idő, a Game Shift lemezújság, azt gondolom ismered, ők a készítők leadták, azt mondták, hogy befejezik, nem csinálják tovább, és gyakorlatilag odaadták nekünk az anyagaikat, hogy csináljuk mi, ha akarjuk. De ott már mi is lassan kiöregettünk, tehát a végül nem jelentettünk meg egyetlen egy számot sem, viszont ha jól emlékszem, az anyagaikból használtunk föl, még az utolsó, nem tudom, papír újságunkhoz. Ebben mondjuk most nem vagyok biztos. Volt, hogy összeültünk, és akkor megbeszéltük, hogy ki mit akar írni. Leginkább így ki mit szeretne, mivel szeretne foglalkozni. És akkor megpróbáltuk kitölteni, hogy akkor hogy milyenek legyenek, meg hogy mi fér bele, mi nem fér bele. Egyáltalán mennyire mehetünk el nem számítástechnikai viszonylatba, mert aztán AD&D rovatunk is volt, ha jól emlékszem. Mind a hárman csináltuk ezt az egészet. Nagyon nagy Dragonlance rajongók voltunk, és abból az irányból is próbáltunk írkálni. És akkor magánál a szerkesztésnél is, ugye, amikor már megvolt minden anyag, akkor megint összeültünk, hogy kb. Összerakjuk, hogy hogyan is nézzen ki, meg mi hova kerüljön. És akkor ennyi, nem csináltunk magunknak túl erős szabályokat, nem volt ilyen, hogy meg kell jelenni ekkor, meg akkor majd megjelenik, amikor készen van, és kész. Igazából még tehát logisztikai problémáink is voltak. Fénymásolni kellett, az se volt ilyen egyszerű akkoriban még. Tehát, hogy ha már kész volt az újság is volt, hogy nem tudom, eltelt még 2 hét, vagy egy hónap, mire egyáltalán tudtuk fénymásolni, vagy sokszorosítani. A sokszorosítás az fénymásolás volt, az tényleg ennyi. Abban az volt a kemény, amikor le volt fénymásolva az összes lap, és akkor tűzögetni szépen össze, hogy mégis ne ilyen széteső akármi legyen. És akkor, amikor kiderült, hogy fordítva lett az egyik oldal lefénymásolva,
még nekem van olyan otthon ilyen lapszámom, amiben tök fordítva vannak a dolgok, akkor újra kellett csinálni azokat az oldalakat. A terjesztése meg hát a klubban keresztül, ott mindenki tudott róla, és akkor küldtünk akikért, aki rendelt, illetve hát az ismeretségi körbe mindenképpen, akik a helyben voltak, azok könnyebben meg tudták menni, meg el tudtuk nekik vinni. Igazából ennyi, nagyon, nagyon sokkal messzebbre nem mentünk, vittük. A komputer karácsonyra vittük még el, oda mindenünket elvittük természetesen. Játékot is írtunk, azt is elvittük. Az újságokat elvittük, és akkor ott is árógattuk, és úgy veszegették. Hát a komputer karácsonyra ugye mi eredetileg legtöbb alkalommal, mint vendégek mentünk, tehát hogy megnézni, hogy ott mi van. És egyszer, igazából már nem emlékszem hogyan, de adódott egy olyan lehetőség, hogy nagyon olcsón, nagyon jó helyet, mint kiállítók kaphattunk. És akkor már tényleg volt mindenünk. Újságunk volt, játékunk, amit árulni akartunk. Akkor egy zenék, kazetták, tehát modokkal zenéket írtunk, és azt így próbáltuk, hogy gondoltuk, hogy áruljuk, mint zenéket kazettán. És akkor így fölkerültünk, és akkor szépen leültünk oda, kiraktuk a dolgainkat, és vártuk, hogy mi lesz, és akkor itt, ahogy mondtam, az volt a legérdekesebb, hogy a legnagyobb érdeklődést az váltotta ki, hogy nálunk voltak Commodore 64-es játékok. Akkor még volt másolószoba, tehát egy óriási nagy szoba, ember, tehát ahova számítógép, mint egy copy party, a komputer karácsonyon egy szoba a copy party volt kb. És annyira kevesen hoztak Commodore 64-est, hogy szinte senki nem volt, de az embereknek akkor még Commodore 64-ese volt nagy részt otthon. Tehát följöttek, megcsinálták, hogy fú, de szép a Mortal Kombat nem tudom, valamelyik játékkonzolon, azt sem tudom, melyik jelent meg. Meg hogy fú, Amigán ez meg amaz van, meg PC-n meg már ez meg amaz, de azokkal azt nem bírták hazavinni. És hogy a végén az lett, hogy ez lett a fő dolog, amit ott csináltunk, hogy másoltuk a játékokat, de olyan szinten, hogy nem lehetett hozzánk férni. Tehát, hogy mellettünk azt hiszem a PC-ABC-sek voltak, és ők szittak minket, hogy mindig fölögdöstük őket, meg nem tudom, mert egy tömeg összegyűlt, hogy nekik másoljunk játékot. De lehet, hogy még Amigás játékokat is van. Amigára is másoltunk, persze. Igen, tehát igen, akkor ez volt Commodore 64, meg Amiga is. Azokat nyomtuk. És hogy végül nem azt csináltuk, amit szerettünk volna, bár a játékból is adtunk el egy jó pár darabot ott, meg az újságból is. Nekem személyesen a legérdekesebb egy komputerkarácsonyban azok az újságok kiállítói, amikor már többen is voltak Guru, 576 kW Commodore világ, illetve maga a copy party rész, hogy akkor még ott tehát ugyanúgy, mintha feljöttünk volna egy copy party, de ez fixen volt, tehát tudtuk, hogy van, és akkor nem kellett még az információnak se jönni, hogy mikor lesz, mert az van. Illetve az információnak jönnie kellett, de az meg minden újságban benne volt, mert ugye ők is kiállítók voltak. Illetve azok a cégek, amik valami érdekességet, játékot állítottak ki. Én például emlékszem, hogy a Wolfensteint először itt láttam egy komputer karácsonyon, és hát akkor az valami csoda volt, hogy 3 dimenzióban mozog, úristen, micsoda dolog. Ezekért jöttünk. Akkor láttunk konzolt, nem volt nálunk otthon senkinek konzolja. És akkor akkor meg tudtuk nézegetni, hogy az milyen. Picit az újdonságokat is itt tudtuk felszedni, technikai újdonságokat. Ismertünk crackereket, meg egyéb, tehát akik hozták be a játékokat is, de őszintén szóval egyetlen egy név jut eszembe, a Painkiller. Azt tudom, hogy még amit mi írtunk játékot, a védelmét ő írta. Floppy programozásos védelmet írt rá, és akkor az nehezebb volt feltörni, és akkor azt nem nekünk kellett megcsinálni. Ez az egy, ami konkrétan beugrik. De hát nyilván a játékokat is valahonnan beszereztük, meg tartottuk a kapcsolatot, de nem emlékszem, ezek kiestek sajnos. A Commodore 64-en a Game Shift nevű lemezújság volt, nem is tudom, hogy volt-e több, ott arra emlékszem. Hát Amigán meg a Gurut olvastuk természetesen. Meg emlékszem más lemezújságokra is, amik leginkább demókról szóltak, de azoknak a nevére már nem emlékszem. Szerintem úgy lehet elképzelni a legegyszerűbben, mint hogyha egy websájtot lementenél
egy CD-re vagy flopira, és úgy nézegetnéd. Tehát így nézett ki egy lemezújság. Akkor még nem HTML-lel, hanem mindenféle saját formátummal, de gyakorlatilag ugyanígy működött, hogy egy hiperlinkes menürendszerbe tudtál mozogni, és akkor a különböző cikkeket elolvasni, meg képeket nézegetni, ami ráfért, ugye. Még volt, amikor zene is volt rajta. Hát ugye persze nyilván a Gurun volt zene, de a GameShift-en is volt zene. Most, hogy így belegondolok. Volt egy háttérzenéje. Tehát betette a flopit az ember, elindította, és bejött, mint egy website, kb. Így tudom így lehet elképzelni a legjobban, és úgy lehet szépen navigálni rajta, és közben szólt egy háttérzene, és lehetett olvasgatni a cikkeket. Végül a Commodore világnak már cikkeket is írtam. Amikor befejeztük a Monitor News-t, úgy hívták az újságunkat, akkor még maradt egy csomó anyagom, amit én megírtam, meg akkor már amigás dolgokat is írtam. És akkor már nem akartunk újságot írni, meg nem is akartuk ennyire komolyan csinálni, viszont a Commodore világban meg beküldözgettem, és írtam nekik. Nem mint hogy így, tehát, hogy mint külsős munkatársként. Fizetést is kaptam érte. Ez az időszak volt az első, amikor tényleg ilyen, hát nem is tudom, tényleg geekek voltak az ember, tehát minket annak tartottak, ilyen kívülállóknak, valami elborultaknak. A szüleink mondták néha azt, amikor beszélgettünk, hogy milyen nyelven beszélünk, mert hogy nem lehetett érteni, mert hogyha még tudtak volna, angolul sem értették volna, mert nem angolul beszéltünk, hanem teljesen ilyen szakkifejezésekkel, meg rövidítésekkel, rengeteg mindennel. Úgyhogy abszolút egy kívülálló világ voltunk nagyon sokáig, szerintem. De aztán persze eljött az, amikor főleg a PC-k elkezdtek terjedni, hogy akkor ez egyre szélesebb körbe elterjedt. Azért a Commodore 64-nél meg az Amigánál még ez egy ilyen zárt kis világ volt, szerintem. Meg hogyha mondjuk a demoszkint nézzük, akkor az meg teljesen olyan, amit ma már szerintem nem is nagyon tudják, hogy mi az. Pedig most is van, csak valószínűleg ugyanannyira elzárt maradt, mint régen. És hogy nem lett belőle valami nagyobb dolog. Legalábbis én úgy érzékelem, hogy nincs belőle nagyobb. Nem nőtte ki magát annyira. De így a jobb szerintem, mert egy ahogy is mondtam, unikálisabb. Hogy nem jön oda mindenki, és akkor tényleg így a tömegek elrontják, hanem ugyanaz a zárt közösség csinálja. Illetve persze a celebeket mondott, hát hogy akkor még nem létezett ez a szó, de hát a cowboy, nem tudom, hogy kellett volna ejteni, mi cowboynak hívtuk. Ő volt nem tudom, a nagy celeb szerintem, aki mindenki, ki lehet az, és milyen jókat ír meg. Nem tudom, ő tipikusan ilyen volt. De aztán később a többi újságból is voltak ilyen jó fejek, akiket szerettek az emberek, de szerintem a cowboy volt az első, aki kialakította ezt a nem is tudom, hogy olyan levelezési rovatot csinált, meg olyan cikkeket írt, amit az emberek rajongtak érte kb. Jó kérdés, hogy mennyire volt ez távol az akkori más vagy magyar valóságtól, meg hogy mennyire szakított ki. Én gyerekként azt gondoltam, hogy nem is tudtam elképzelni, hogy felnőttként mit csinálhat az ember, hogyha nem játszhat néha egyet, meg tehát nem tölteti ezzel az idejét, mert hogy valahogy az, hogy leüljek a tévét nézni, az nem akart már hinni, hogy az egy kikapcsolódás. Tehát, hogy ha leülök a tévé elé, akkor valami fussa rajta, amit én irányítok. Vagy én írtam. Ez a kettő lehet. Úgyhogy igen, ez picit talán más gondolkodás volt. Meg igen, a nyugati világ így szűrődött be. Nekünk így szűrődött be legjobban. Akkor ugye már azért már rendszerváltás határán voltunk, vagy meg is volt, ugye, mikor mi elkezdtünk ezzel foglalkozni. De azért nem egyik pillanatról másikra ömlött be a nyugati zene, meg a nyugati filmek, meg a minden. Valamikor mi hamarabb találkoztunk a számítógépes játékkal, ami egy nyugati filmből készült, mint hogy a filmről egyáltalán tudtunk volna, vagy évekkel később esett le, hogy ez ennek a filmnek volt a számítógépes változata. Úgyhogy ilyen alapon valószínűleg mi hamarabb találkoztunk ezek a nyugati kultúrával. Mert hogy a játékok azok viszont prompt meg voltak, tehát azonnal. Olyan gyorsan jött be Magyarországra, meg olyan gyorsan törték föl, hogy szinte azonnal meg volt minden játék. Igen, nekem ez volt a tapasztalatom, hogy a játékok sokkal gyorsabban jöttek be, mint a többi. Valószínűleg azért is, mert ez könnyebben tudott illegálisan jönni. Mert igaz, hogy nem nagyon foglalkoztak a filmekkel, meg a zenékkel se, de lehet, hogy ott azért talán picit jobban féltek, hogy ott mégis lehet kapni büntetést. VHS kazettán bejöttek a filmek,
De így utólag nézve mindig azt láttam, hogy jó pár évvel később esett be ide bármilyen film. Meg hát ugye vagy alámondásos volt, vagy bármi élvezhetetlen minőségben, míg a játék az ugyanúgy nézett ki. Tehát egyetlen egy dolgot kellett, hogy meg kellett tanulni angolul, vagy tanulgatni. Tehát, hogyha az ember nem tudott angolul, akkor is el tudott játszani, meg körülbelül értette a dolgokat, de azért jobb volt, hogyha tudott angolul. Úgyhogy azt gondolom, igen, a számítás technikai dolgok jóval hamarabb jöttek be. Az szinte azonnali volt. Tehát az azonnali. A filmek meg a zenék azok szerintem kicsit lassabban jöttek. Legalábbis nekem ez volt az érzésem így fiatal koromban. Nem volt oktatás, gyakorlatilag számítástechnikai oktatás, vagy ami volt is, hát az annyit is ért. Még emlékszem, már általános iskolában is volt szakkör, ahol az egyik, nem is talán technika tanár, vagy bár nem tudom, tartotta, és akkor így próbált tanítgatni, de hát kb. Az első órán láttam, hogy én már többet tudok, mint ő. Nem hogy a gépről, hanem programozni is, meg mindent. Tehát, hogy oda kb. Azért jártam el, hogy én segítsek neki, hogy valamit tanuljanak is a többiek. És ez még a gimiben is így volt. A gimiben azt hiszem elsőtől vagy másodiktól már volt számítástechnika óránk, PC-kkel, de hát ott is egy átképzett tanár tanította, akit kb. 2 perc alatt mindenki. Tehát aki egy picit is érzékel. Tehát persze most, mivel a gimiben sokkal jártunk, volt, akinek meg jó, az alapokat le lehetett tenni, de hát nem tudom, az első óra az ilyen volt, hogy az egeret hogyan kell használni. Hát az nyilván nekünk ez már nem volt kihívás. Tehát leginkább ott játszottunk, kerestünk valami játékot a gépen, ami beépített volt, és akkor játszottunk. Én nem, tehát csak magamtól tanultam számítástechnikát főiskoláig bezárólag. A főiskolán már természetesen más volt a helyzet. Abban a korban az minden nehezebb volt beszerezni. Már a rendszerváltás után is még, vagy inkább még. Előtte meg aztán pláne. Nyilván mindenki, vagy aki benne volt, az tudja, hogy volt ilyen, hogy kokom lista, amin rajta volt a Commodore 64-es is, még a rendszerváltás előtt, tehát nem lehetett csak úgy behozni, mert hogy elméletileg azzal veszélyes dolgot hoz be az ember a nyugati világból, az ellenségtől, az imperialistáktól, és hát lopva lehetett behozni, nem lehetett hivatalosan behozni Commodore 64-est. Ehhez képest meg pár évre rá suli számítógép programba Commodore 16-osokat, meg plusz 4-eseket hoztak be, rengeteget, de ezt most már nem tudom, hogy az rendszerváltás előtt volt az, de azért nekem az ott billeg, tehát hogy melyik évben volt micsoda pontosan. És szinte minden mást is. De hát ez nem csak a számítástechnikai dolgokra volt igaz, hanem nem tudom, banánt csak karácsonykor lehetett kapni, meg narancsot is kávé. Nem úgy, hogy bármikor bemegyek a boltba is van. Tehát, hogy maga a termékek választéka is jó, a kisebb volt, meg hát mondom, igen, tehát hogy az ilyen ma már alapvetően tűnő dolgok is nehezen voltak beszerezhetőek. De szerintem pont azért is tudott működni egy ilyen klub. Az ember otthon magától, meg egy 2-3 haverral cserélget, nem tudott játékokat beszerezni. Tehát ha valakinek nem volt meg ez a útja, lehetősége, akkor az volt a lehetősége, hogy vagy állandóan kopipartikra járt, vagy valami klubot belépett, ahol lehetett ezt csinálni. És vidéken egyszerűbb volt levélben üzemeltetni egy klubot, mint Pesten az ember beugrott bármikor, hétvégén a csokiba, aztán jó napot. Nálunk azért ezt nem tudtuk, nem volt egy olyan kultúrház, ahol mindig lehetett volna. 5-6 falut azért nem megy arrébb az ember, gyerekek voltunk, nem volt autónk, vagy a szülőnk vitt autóba, vagy átbicikliztünk egy falut, meg egy város, de amikor már egy kicsit messzebbre kellett, akkor levélbe kellett. Ugye a népsűrűség is kisebb, mivel még viszonylag kevesen voltunk, ezért viszonylag nagy területen szórodtunk szét, akik egy klubba tartoztunk. És igen, néha még egy üres kazetta beszerzése is nehéz volt, vagy nem volt egyszerű. Meg főleg, hogyha az ember olyat akart venni, amilyet, vagy lemezt. Hogy Jászberényben nem volt számítástechnikai bolt, hanem akkor kicsit már arrébb kellett menni, vagy Szolnok, vagy Budapest. Úgyhogy igen, tehát még egy kisebb városban is nehéz volt megszerezni a dolgokat, amik kellettek ehhez. Hát az a bélyeg átragasztás szerintem ez ment mindenkinél, tehát hogy ez nem csak ebben a szubkultúrában, hanem úgy általában, hogyha a pecsit nem volt annyira rajta, akkor az még felhasználjuk újra. Végtelenített kártyáról is használtam, de nem számítástechnikai vonatkozásban, hanem hogyha valakinek nem tudom, rokona, barátnője
kislányom messzire járt valahova iskolába, akkor ilyenekkel trükközték meg, hogy olcsóbban lehessen telefonálni. Vagy hogy lehessen egyáltalán telefonálni, mint mondtam, a mi falunkban viszonylag késő lett vonalas telefon, tehát fülke volt, és akkor a fülkéből tudtunk mi is mindent intézni, amit telefonálni kellett, vagy lehetett. És ott jól jött a végtelenített kártya. Mondjuk nekem nem volt, de volt barátom, akinek volt. Ő is erre használta a rokonságot hívogatni. Másban, hát szerintem igen, akkor elég sok mindent próbáltak az emberek megtrükközni, amit nem is azért, mert annyira nyerészkedni akartak, hanem nem lehetett másképpen, mint ahogy mondtam is, hogy hiába akartam volna én megvenni a játékot, nem bírtam volna. Tehát nem volt hol, nem lehetett. Vagy ha volt is pár játék, nem minden volt meg. Hanem bizonyos dolgok meg voltak, bizonyosak meg nem. És egyszerűen lehetetlen volt beszerezni. De igazából szerintem még a zenével is így volt nagyon sokáig, hogy nagyon nehéz volt beszerezni az új zenéket. Hamarabb be lehetett szerezni egy piacon, egy másolt CD-n, mint bemenni a boltba és megvenni az eredetit. És ezért is gondolom, hogy valószínűleg erre is azért nem szálltok annyira rá, mert tudták, hogy úgy sincs más útja, nincs lehetősége az embereknek. Se pénze nem volt, se lehetősége ezeket megszerezni. Nem volt közünk ilyen piaci áruláshoz, de láttunk ilyet rengeteg helyen persze. Hát szerintem szinte minden piacon árultak, ha már zenét biztosan, de játékokat is igen. Árultak ilyen másolt játékokat, illetve amit én többet láttam, az konzolokhoz cartridge-okat árultak nagyon sokat. De az minket nem izgatott, sosem vagy voltunk oda a konzolokért, nem izgatott minket. De olyat rengeteget árultak, és hogy azt hogyan másolták, vagy hogyan csaltak vele, arról sajnos nincs információ, abban sose voltam benne. Meg ilyen helyen mi sose vettünk. Nekünk általában már hamarabb meg volt minden, láttuk, hogy van, meg hogy mások vesznek onnan is. Nyilván minden ismerős próbáltunk lebeszélni, hogy egyszerűbb tőlünk, mert akkor gyorsabban megvan meg a tuti minőség. Az ember azért nem vitte a hón alatt a Commodore 64-est, meg áram se volt, hogy ki tudja próbálni. Aztán, ha hazavitte a lemezt, és nem volt jó, akkor annak annyi. Keresette, hogy a következő piacon vissza tudja vinni. Van ez a kor, amikor szerintem az ember boldog. Még azt szoktam mondani egy kicsit, nem tudom, morbid humorral, hogyha még háborúban vagy is élvezed a fiatal korodat, mert a fiatalnak lenni jó. És mindenki úgy gondol vissza, hogy az ő gyerekkora milyen jó volt, mondom, még ha éhezett is kb. Így gondol vissza. Mi meg aztán pláne nem éheztünk, és szerintem nagyon jó korszak volt. Én vidéken nőttünk föl, benne voltam a munkában, és segítettem a szüleimnek, de közben engedték azt, hogy játsszak számítógéppel, de kimentem focizni is a haverokkal, meg bicikliztem, tehát hogy nem az beültem a sötét szobába, és akkor kísértem onnan, de azt is csináltam. Tehát, hogy szerintem nagyon jól megtanították a szüleim, hogy lehet ebbe egyensúlyt tartani. Nem is biztos, hogy tudatosan, hanem egyszerűen sok dolog volt, amit csinálni kellett, tényleg munka, meg segítség, meg ilyesmi, és hogy így nem tudtam reggeltől estig a számítógép előtt ülni, lehet, hogy ott ültem volna egyébként. Így kb. A magamtól megtanultam, vagy felnőtt koromra már tudtam, hogy ennek van határa, nem a gép előtt kell ülni egész nap. Azt tudom, hogy boldog gyerekkorom volt nagyon, és hogy ez nagyon meghatározta azt is, hogy mivel akarok foglalkozni. Az álmom az volt, hogy játékot fejleszek nyilván, mert hát a játékokkal foglalkoztunk nagyon sokat, és végül szoftverfejlesztő is lettem, tehát hogy olyan messze nem állok távol, bár nem játékokat fejlesztek. Ami biztosan meghatározó volt az életünkben akkor, amire így nagyon erősen emlékszek, az a komputerkarácsony, ugye az újságírás, és akkor ebben a saját újság is, meg a Commodore világ is, az is egy meghatározó része volt az életemnek, hogy nekik is írhattam cikkeket. Illetve hogy játékot is fejlesztettünk, az nagyon tetszett. A maga klub működtetés az egy olyan... az egy megszokott dolog volt. Tehát az már csak úgy ment. Mindig megvoltak a legújabb játékok, összeválogattuk, küldtük körbe. Abban így, ha úgymond élvezet nem volt, azt csináltuk, és kész. Igazából megvolt a zseppénzünk belőle, a játékot is eladtunk egy párat, abból is volt pénzünk, az újságot is. Arra jó volt, hogy legyen zseppénzünk, nem kellett a szüleinek adni. Tényleg ebből el voltunk bőven. És még élveztük is. Tehát gyakorlatilag
olyat dolgoztunk, amit szerettünk csinálni, és hogy körülbelül ez volt a vágya mindenkinek, hogy még felnőttként is ez legyen, hogy az legyen a munkája, amit szeret csinálni, és mi kap is érte pénzt, hát az a legkirályabb. A hobbinkból éltünk, úgymond. Hát nem, persze nyilván a szüleink tartottak el, de a zseppénzüket ebből szereztük. Úgyhogy ezek voltak a legsarkaltosabbak, meg a copy partik, de hát igen, az jó volt. Illetve a demo partik. Azon én sajnos kevesebbet voltam, de azok mindig óriásiak voltak. Az nagyon meghatározó. Ott tényleg látszódott, hogy micsoda kreatív emberek foglalkoznak hobbi szinten számítógépekkel, és hogy óriási energiákat ölnek bele valamibe, ami csak azért csinálja, csak az önmagáért csinálja. Hogy utána kiállhasson és megmutathassa, hogy ezt a demót én írtam, és én rajzoltam, és én csináltam a zenét. És aztán büszke lehessen rá. Tehát persze voltak díjak is, de elenyésző ahhoz képest, hogy amennyi energiát bele kellett fektetni egy ilyenbe. És hogy ott tényleg lehetett látni ezt, hogy egy kvázi egy művészeti ág alakult ki tényleg, ami nagyon tetszett nekünk. Tehát most talán a videóklipekhez hasonlítják a legjobban, vagy lehet hasonlítani a legjobban. Meg szerintem azokból az időkből, én gondolom, hogy az emberekből is, akik azokat csinálták, azóta biztosan filmesek lettek, vagy játékot írnak, vagy ilyesmi. Illetve nagyon sok, hogy is mondjam, ilyen dalpattent például visszahallok a mai zenékben. Mostanában jön talán kicsit be, lehet, hogy azért már mostanában jön föl az a generáció, akik akkor a demo zenéket írták, de mostanában egy csomószor följönnek azok, amiket akkoriban csináltak. De ott maga a hangulat, ott az volt a legfantasztikusabb. Tényleg az ember végignézhetett egy csomó szuper dolgot, és tapsoltak az emberek, meg őrjöngtek, hogyha valami egyedi dolgot csináltak meg. Ennek az volt a varázsa. Még Commodore 64 egy ilyen monitor software team volt a nevünk, ebből lett az újság neve is Monitor News, de a játék, amit csináltunk, az fele sem igaz az a neve egyébként. Ott még azzal a névvel ment, hogy mi ez, a Monitor Software Team vagyunk. Igen, és ez is egy érdekes, hogy azóta azt megtaláltam feltörve a neten. Tehát le lehet tölteni a játékot az internetre. Ez tök jó. Egyébként nekem is így van meg. Tehát, hogy valahol a padláson vannak még flopik, amik elvileg megvan, de így nekem egyszerűbb, hogy letöltöttem a netről, és ott volt feltörve, tök jó volt. Illetve Amigán Emergency Power Team volt a nevünk. Viszont valahogy vagy elustálkodtuk, vagy nem tudom, de soha nem adtunk ki demót. Ugye 3-an voltunk, és volt egy, aki zenét tudott nagyon jól csinálni, volt egy Sanya rajzolni tudott, én meg a kóder lettem volna, de valószínűleg az én lustaságom múlt, hogy nem írtunk soha. Viszont volt olyan parti, ahol zenével indultunk. Azt tudom, arra emlékszem. Talán a Battery Country volt a címe a számnak, de az is egy jó volt. Persze talán nem semmilyen helyezést nem kaptunk meg semmi, de jó volt hallani, meg nézni az embereket, hogy fú, van, akinek tetszik, és akkor, hogy ez, meg utána másolgatták le maguknak a zenét. Az is egy jó dolog. Ebbe egy kicsit jobban bele szerettem volna menni én akkor még, de valahogy az nem tudom, mindig elmaradt, ellustálkodtuk, szóval valószínűleg. Az volt a legszebb pillanat, amikor megjött egy új adag játék, mindig azt vártuk a legjobban. Akkor neki lehetett fogni felfedezni. Gyakorlatilag nem akartuk abba hagyni, tehát úgy zavartak el végül minket a szüleink, hogy menjünk aludni, és akkor már holnap folytatjátok. A felfedezés öröme. Akkor ugye még nem volt semmi, amiből tájékozódhattunk volna. Kaptunk egy kazettát, vagy lemezt, attól függéppen melyik korszakról beszélünk, vagy kazettákat, lemezeket, és elkezdtük betölteni, és elkezdtük megnézni, hogy mi az. Ahol már esetleg tudtuk, hogy valaminek a második része, vagy vártuk előre, mert olvastunk róla valahol, hogy majd lesz, az így, akkor azt néztük, és akkor annak örültünk, de a többinél egyszerűen nekünk kellett megnézni, hogy mi az. Annyira gyorsan jöttek a játékok, hogy az újságok, amik megjelentek, Commodore világ 566 kilobájt, az a következő számba írt róla, meg ők is akkor kapták meg kb. Mikor mi. Tehát mi utólag tudtuk mindig megnézni, hogy akkor vajon ebből mi az, amit érdekes, meg nem érdekes. Ettől még nagyobb volt a felfedezés, hogy tényleg senki nem tudta elmondani, hogy mi lesz ez.
nem nézegettük, és töltöttük végigbe, és akkor próbálgattuk ki, aztán próbáltuk eldönteni, na ezzel érdemes egy kicsit többet játszani, vagy úgy gyorsan nézzük meg a következőt, hogy mi legyen a haradási stratégia, és ez mindig másképp volt. Ráadásul leginkább ezt ketten csináltuk, és teljesen más ízlésünk volt a játékokban. Tehát az egyik le akart ragadni mondjuk énes stratégiai játéknál, ő meg azt mondja, már ha lapozzunk, amikor jött valami ugra-bugra játék, akkor azt annál meg a Sanyi akart leragadni, és akkor én mondtam, hogy lapozzunk, már ez engem nem érdekel. De hát ettől függetlenül ez volt a legjobb. De még emlékszem arra, amikor kazettán csak töltögettük végig a játékokat, fú, az is szuper volt. Tényleg ez a legjobb. Ehhez képest még egy dolog volt, amit mindig vártunk, a Commodore világ. Az egy nagyon nagy, nem is tudom, szellemi táplálék volt nekünk. Azt mindig nagyon vártuk, hogy az megjelenjen. Mert abból tájékozottunk. Hát utána már az 566 kilobájtból is talán abban jobban, vagy az újabb játékok jobban benne voltak. A Commodore világ meg olvasmányosabb volt. Az ugye, az mindig ilyen, nem is tudom, emberközelibb volt nekünk. Ugye itt nagyon sokat beszélünk, hogy a kor milyen volt, és magából a lehetőségekből adódóan volt az, hogy teljesen másképp kellett nekiállni egy dolognak, ha az ember csinálni akart valamit, vagy meg akart fejteni valamit. Ma napság ugye mindenki úgy kezdi, hogy rákeres a neten. A még fiatalabbak úgy érzem meg, rákeres a YouTube-on, kb. Tehát ő már csak videóba akarja megnézni, én még inkább szövegesen akarom megnézni, de akkor meg nem volt semmi. Tehát vagy előszedte az ember az újságokat, meg a könyveket, amik megvoltak, abból megpróbálta kiszedni az információt, vagy kitalálta ő maga. És erre egy egyszerű példát mondok, és akkor az összes többit így lehetne végig gondolni. Akkoriban, amikor kitaláltam, hogy én kirajzolok egy kockát, és megforgatom 3 dimenzióba, akkor szépen leültem, és kiszámoltam a matekját neki, hogy mégis mit kell ahhoz csinálnom, hogy egy 3-dimenziós test egy 2-dimenziós felületen megjelenjen. És kiszámolgattam matematikailag. Ma rákeresnék a neten, és ott az algoritmus kész, nem kell vele foglalkozni, nem kell megírni. Lehet bonyolult dolgokkal foglalkozni. De akkor az is egy jó volt, tehát akkor az volt a kreativitás, hogy az egyszerű dolgokért is meg kellett küzdeni, vagy nem volt csak olyan, nem volt olyan egyszerű megszerezni az információt, hanem gondolkodni kellett nagyon sokat. Ki kellett találni az embernek, vagy nagyon sokat olvasni. Ugye, a könyvekben nem tudott az ember Ctrl+F-fel rákeresni a dolgokra, mint más. Itt meg nem volt Google, ami a könyvek között megmondta, hogy vajon melyikbe lesz meg az információ. Egy kicsit bonyolultabb volt, de szerintem az is jó volt. Szerintem mindenki szívesen adta át az információt. A maximum az lett a probléma, hogy a tudáskülönbségek miatt nehéz volt. Tehát, hogy voltak, akik már annyira beleásták magukat, hogy nagyon nehéz volt akár beszélgetni is vele róla, hogy mi van, mert már nagyon mélyről kezdte a dolgot. De szerintem így visszatartani információt, hogy valaki de azért nem mondja el, mert az ő tudása, nem hiszem, hogy jellemző lett volna. Szívesen elmondta mindenki másnak a megszerzett tapasztalatokat, meg így is lehetett szerintem a legkönnyebben, meg leggyorsabban tanulni, és tényleg copypartikon az ismertebb arcokhoz oda menni és megkérdezgetni, hogy fú, láttam, hogy csináltad ezt hogy kell, hogyan fogjak neki, és így tovább. De hogy is mondjam, csak az írói vénájú arcok meg igen, lembetűságokon írkáltak nagyon sokat. Az tök jó volt, hogy onnan is lehetett olvasni, hogy mit, hogyan kell csinálni. Viszont ezek már inkább a demo írásos részek, hogyha csak úgy az ember neki akart fogni programozni, akkor viszonylag jó könyvek is voltak. Meg elég mély tudással, vagy tudást átadó könyvek. Gondolok itt a Commodore 64-hez azt a Data Becker nevű cég, vagy nem tudom, kiadó adott ki egy csomó olyan könyvet, amik már nagyon-nagyon mélyre belementek, hogy hogyan lehet Commodore 64-en csinálni. Én a Commodore 64-es részeket onnan tanulgattam leginkább. Amigán kevesebb volt szerintem Magyarországon a szakirodalom. Ott jobban ment szájról szájra, meg lemezújságon. Igen, a Lémer szó az egy jó kis dolog volt, igen. Igazából ahogyan a társaság, vagy a világ nagyra
geeknek tartott minket, de nem tudom akkor mi volt rá szó. Volt rá pedig akkor is szó, de most ez valahogy nincs meg. Úgy mi meg kb. Lémernek tartottuk mindenki mást, hogy miért nem ért hozzá, hogy tényleg még begépelni se tudja a nevét, vagy nem tudom. Meg nyilván, hogyha a közösségben volt, és még ott bénázott valamit, akkor ment ez. De szerintem ez inkább csak ilyen vicces dolog volt. Valahogy nem emlékszem ilyen keményebb, meg úszító dolgokra. Tehát mindent ilyen az ember viccesen csinál, de az is lehet, hogy nem voltam célpontja, és akkor nekem nem fáj, de más, meg amikor lémereztünk, akkor neki fájt. Ezt mai fejjel már lehet, hogy egy kicsit másabban gondolnám. De igen, szerintem mindenkinek meg volt a saját ügyessége, és a többiben meg ment azt, hogy igen, persze, hogy lémer, ha nem tudtál valamit. Szerencsénkre mi mindig szülővel tudtunk menni Pestre, vagy nagy részt szerintem szülővel mentünk, és így akkor könnyebb volt, kocsival tudtuk vinni a dolgainkat. Aztán már kocsiból becihelni is elég volt néha tényleg monitorokat, meg gépeket, meg floppy drive, meg nem tudom. Ugye az most ahhoz képest egy gép már egyszerűbb, mint akkor úgy nézett ki, mint egy karácsonyfa, vagy nem tudom. Commodore 64-es plusz floppy, plusz monitor, plusz nem tudom, meg minden, és meg mindegyiknek külön táp, és rengeteg vezeték meg minden. Úgyhogy igen, mindig vittünk gépet, de szerintem mindig szülő vitt minket. Tehát nem mentünk föl magunk partikra. Úgyhogy nekünk így viszonylag egyszerű volt. Már a kocsiból bepakolni kellett meg ki. Tehát, hogy az ilyen szempontból egyszerű volt. Később volt olyan egyébként, tehát, hogy a dolgok beszerzése ez még jóval később is kicsit bonyolultabb volt, már PC-s időszakban, hogy ha Pesten találtam monitort, akkor azt hazahoztam busszal. És egy 17 szolos monitor, a CRT monitor azért annak van súlya, és az kemény volt az hazahozni Pestről busszal. Az ölembe, mert nem volt mellettem hely, és akkor utána még a busz megállótól egy, nem tudom, 500 méter séta, és akkor azt vigyem. Szóval ilyen volt. Illetve olyat is csináltunk, hogy egymáshoz jártunk át. Persze a falu két végén laktunk, hogy minél messzebbre legyünk, kicsit több mint 2 kilométer, vagy nem tudom, 2,5. Ott is volt, hogy ciheltem igen, a gépet a hónap alatt meg ilyesmi, meg volt, hogy biciklire, meg felkötözve a biciklire, és akkor így ez volt hát most már azért meg könnyebb egy laptoppal persze átmenni márhova. A monitor az volt a veszélyes mindig. De még Commodore 64-esnél egyszerűbb volt, mert rákötöttük egy tévére, aztán jó napot. Ha volt 2 tévé otthon, akkor rendben van, ha nem, akkor minimum egy Junostot vinni kellett. Egyébként ez is egy érdekes része a dolognak, hogy azért akkoriban nem mindenkinek volt monitor külön tévé, meg nem tudom, ilyesmi. Hanem volt egy Junos nevű tévé, hogyha azt ismeritek, ugye egy kis fekete-fehér, tényleg ekkora pici tévé, és azon játszottunk, meg csináltunk szinte mindent, és akkor hétvégén mondjuk megengedték a szülők, hogy a nagy színes tévére rátegyük a gépet, és akkor mindig itt átadszál néztek, hogy fú, hát ez milyen szépen néz ki ez a játék, hát a Junos-tól fekete-fehérben nem volt olyan szép. Úgyhogy igen, azt mindig élveztük. Volt egy külön Junos tévénk, tehát nem volt rajta vita. Azon volt, hogyha a hétvégén játszani akartam, és akkor pont valaki más, meg valamit mást akart, videót, vagy tévét nézni, akkor az nem volt veszekedés, igen, hogy akkor most éppen ki lehessen a tévé. Én meg mindig azért voltam mérges, hogy egész hétköznap mindig lehet nézni, ha csak a hétvégét hagy kapjam meg legalább én, hogy akkor enyém lehessen a színes tévé. Ez jó sokáig így volt, de aztán persze már Amigához már én is vettem talán egy kis színes tévét, és akkor az már úgy egy kicsit jobb volt. De még az Amigát is Junosztal kezdtem, ami az aztán tényleg elég durva. Azért az Amigának már elég szép grafikája volt, és a vétek volt szerintem a Junosztal rákötni, de nem bírtam máshova, tehát hogy nem volt lehetőség. A legtöbb ember, aki ezzel foglalkozott annó, és így komolyabban foglalkozott vele, azt szerintem valahol a szakmában maradt. Nem mindenki, mert azért én is ismerek, akit nem, de a legtöbb ember szakmában maradt. És ők határozzák meg a mai számítás technika alakulását valahol, akár nagy főnökök, meg cégvezetők, meg ezekből az emberekből, ugye hát most kb. Az én korosztályom, hát ilyen 40-es emberek meghatározók valószínűleg, hogy hogyan alakult. Ismerek olyat, aki ugye játékfejlesztőnek ment. Ismerek olyat, aki játékfejlesztő is, de a bizniszben is részt vesz.
Aztán olyan cégvezetőt is ismerek, aki cracker volt, tehát ő törte fel a játékokat annak idején. És hogy utána ez a tudás, ez pont jó lett arra, hogy ő átlássa az informatikát. De hát én is a szakmában dolgozok, és én is egy cégben vezető szerepet látok el. Úgyhogy szerintem ez a generáció ez biztosan nagyon sokat lökkött azon, hogy ebből gyorsabban lehessen valami, illetve amiben még segített szerintem az, hogy a környezetében élőket meg tudta szerettetni egy kicsit a számítástechnikával. Egy olyan családban, ahol nem volt egy aki így ezzel foglalkozzon, nekik jóval nehezebb volt szerintem később akár számítástechnika közelébe menni, akár, hogyha majd irodai alkalmazásokat kellett volna használnia, vagy most a mobiltelefon, ami most már kvázi kötelező az embereknek, és tudni kell kezelni. Az én családomban ez rutinból megy mindenkinek, mert egy picit azért mégiscsak beleláttak, meg beéltek ezzel együtt, amit én csináltam. Sokszor mutogattam nekik, hogy most mit csinálok, meg tanítgattam is őket, amire nekik kellett. Ez biztosan tehát segített egy nagyot nekik. Meg mindenkinek, aki ebből benne volt.